Jó estét kívánok, Önök a Telepaks péntek esti víkend híradóját látják. A játszótér felújítási programban idén 4 játszóteret korszerűsített az önkormányzat közel 14 millió forintból. A Kodály Zoltán utcai játszótérre egy köteles mászógúlát és egy csúszdás mászókát telepített. A tervezett fejlesztésről helyszíni bejáráson tájékozódott Leber Ferenc alpolgármester, a körzet képviselője. Folyamatos a karbantartása a Paks közigazgatási területén lévő 31 játszótérnek. Minden évben végeznek rajtuk felújítási munkákat, sőt a tömbelső rekonstrukció keretében az adott területen található játszótereket teljes egészében új köntösbe öltöztetik. Legutóbb a Kurcsatov utcai tömbelsőben adták át ezt a játékteret. A napokban a Kodály Zoltán utcai játszótéren tájékozódott Leber Ferenc alpolgármester a helyszínen tervezett fejlesztésről. Két játékot cserélni fogunk, nagyon elavultak már, és mindenképpen megértek már, mint egyébként nagyon sok más dolog is itt a Kodály Zoltán utcában felújításra, illetve javításra. Itt visszahelyezésre kerülne egy új köteles gúla, ezen kívül egy csúszdás mászóka kerül kihelyezésre. Idén a játszóterek korszerűsítésére közel 14 millió forintot fordít az önkormányzat. A hetes körzetben lévő Kodály utcai fejlesztés értéke ebből 4,7 millió forint, tudtuk meg Leber Ferenc alpolgármestertől. A körzet képviselője egyéb fejlesztésekről is tájékoztatott a helyszíni bejáráson. Két fekvőrendőrt kellene itt pótolni a Kodály Zoltán utcában, és lakói bejelentésre a fák körüli parkolóknak a javítását kellene majd a közeljövőben elvégeznünk. Ez érinti a kiemelt szegélyeket, a fákat védő kiemelt szegélyeket. Azért, hogy kényelmesebb legyen a kibeállás, ezért vagy gyeprácsot, vagy valamiféle hasonló megoldást kell találni. Emellett, ahol szükséges, kijavítják a járda és útfelületi hibákat. Klézlő Terézia, Paks főkertésze az idei játszótéri fejlesztésekről is tájékoztatott. A Deák iskola előtti játszótéren a meglévő homokozóba kerül egy ügyességi játék, az egy ilyen Amazon nevezetű játék, ami köteles ugráló tulajdonképpen. Ezen kívül az Árnyas utcába, a homokozóba kerül egy áthelyezésre egy csúszda. A fejlesztése kerül még a Kressz parki játszótér, a Kressz parkon pedig ott a homokozó kerül felújításra, és egy rugós játék kerül még elhelyezésre. A 2020-as játszótéri fejlesztéseket hamarosan pályáztatják, a játszóeszközöket várhatóan az ősz elején helyezik ki. A két megyét érintő közös feladatokról, tervekről egyeztetett Rideg László, a Bács-Kiskun megyei közgyűlés elnöke, és Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke, július 14-én Pakson. A megbeszélés kiemelt témája a kerékpárút hálózat bővítésének lehetősége volt. Kerékpáros körutat szeretnének kialakítani a térségben, egyebek mellett erről is egyeztetett Rideg László, a Bács-Kiskun megyei közgyűlés elnöke, és Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke. A vezetők július 14-én Pakson találkoztak, megbeszélésük során fontos téma volt többek között a 99 települést magába foglaló Közép-Duna menti kiemelt térség kialakítása és annak fejlesztési lehetőségei. A gazdaság fejlesztésén, ami természetesen az összes, az érintett 99 települést fog majd megjelenni, azon túl kiemelt cél lesz, és egyik fontos cél lesz a kerékpárutaknak a bővítése, hiszen mind a két megyében vannak már kerékpárutak, nyilván Bács-Kiskun megye jóval nagyobb területtel, és hát a megye közepén több mint 200 kilométeres egybefüggő, összefüggő, meglevő kerékpárút hálózattal rendelkezik már, de hogy ezt össze is kapcsoljuk. A nyomvonal az elképzelések szerint a Dunahidakon átmenő szakaszokat köti majd össze, tájékoztatott Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke. A kerékpárutak fejlesztése az egy
nagyon hasznos dolog lesz a térség számára, így Paks számára is. Itt már vannak szakaszok, de a mi szándékunk az, hogy a következő tervezési és fejlesztési szakaszokba a hiányzó szakaszokat kiépítsük, és így nagyobb köröket tudjunk kerékpárútakon leírni, és nagyon fontos településeket tudjunk összekapcsolni megyei szinten. A vezetők kiemelték, hogy a Balatont a velencei vagy fertőtavak megkerülését biztosító kerékpárutakhoz hasonló, körülbelül 200 km hosszú Tolna és Bács-Kiskun megyét bejárhatóvá tévő úthálózat kialakítása jelentősen hozzájárulhat a turizmus fejlesztéséhez a térségben. Az új kerékpárutak építéséhez forrást is biztosítanak. Erre lesz külön forrás, és úgy gondolom, hogy ha ez a fejlesztési tanács úgy gondolja, akkor ezt meg is lehet tenni. Természetesen a topon belül mind a két megyének úgy tűnik, hogy rendelkezésére fog állni szintén egy keret a megyei kerékpárút hálózat fejlesztésére. Tervezzük a következő lépést, amit top területi operatív program 2-nek nevezünk, és nagyjából kezd körvonalazódni, hogy mi az elképzelése a különböző településeknek, ezért is járjuk megyei szinten a településeket, és mindenhol a településvezetőkkel beszélgetünk arról, hogy mik a prioritások, és nem nehéz őket meggyőzni arról, hogy éppen ezek a hiányzó útszakaszok megépüljenek, és egy nagyobb rendszerbe bekapcsolódjanak. Orbán Attila szerint az is kedvezően hat a jövőbeni fejlesztésekre, hogy a gazdaság beindítása kapcsán az Európai Uniónak is érdeke, hogy ezeket a forrásokat minél hamarabb a tagországok rendelkezésére bocsássa. Fontos, hogy a két megye vezetői rendszeresen találkozzanak, egyeztessék és összehangolják a fejlesztési terveiket, hangsúlyozták a találkozó résztvevői. Értesítik a lakosságot, hogy szúnyoggyérítés lesz Paks közigazgatási területén július 21-én a napnyugta utáni időszakban. Rossz idő esetén a földi kémiai védekezést július 22-én vagy július 23-án tartják meg. Valódi szoros szövetségben dolgoznak együtt a Fidesz-KDNP pártszövetség alapszervezetei, hangzott el közös taggyűlésükön, amit a Barátság úti országgyűlési képviselői irodában tartottak. A megbeszélésen elhangzott, bízunk az együttműködésben, amitől jó reménységgel várunk sikereket az elkövetkezendő időszakban. Közös taggyűlést tartottak a Fidesz-KDNP pártszövetség paksi alapszervezetei július 16-án a Barátság utcai országgyűlési képviselői irodában. Az egyeztetésen Süli János többek között a Paks 2 projekthez kapcsolódó, a várost és a régiót érintő fejlesztésekről beszélt, kiemelte, hogy elsődleges feladat a Paks térségét érintő útfelújítási program. A Németkéri úttal fogjuk kezdeni, ez a túlfele Cecétől a Megyehatárig elkészült. A évvégéig mindent látható előmozdulás lesz ezekben a fejezetekben is, és majd folytatjuk, mert minden kapcsolódó út is meg van tervezve. Süli János elmondta, hogy szeretnének minden fejlesztésre anyagi forrás biztosítani, de számítani kell arra is, hogy a pandémia után priorizálni kell a felújításokat a gazdaság élénkítő program miatt. A miniszter arról is tájékoztatott, hogy a Paks 2 projekttársaság benyújtotta a létesítési engedélykéremet a hatósághoz, így hamarosan elindul a 47 környező települést érintő lakossági fórumsorozat, hogy az ott élők első kézből kaphassanak tájékoztatást a Paks 2 projektről, tette hozzá. Szabó Péter, a Fidesz helyi szervezetének elnöke az elmúlt időszak munkáját értékelte, és a város előtt álló feladatokról tájékoztatta a két szervezet tagságát. Nagyon jó az együttműködés a két alapszervezet között, és ezt a jövőben is szeretnénk többször megismételni, azt, hogy együtt, közösen leülünk és megbeszéljük közös dolgainkat, nyilván egyrészt a várossal kapcsolatban, meg van mit megbeszélnünk nyilván az egyik legnagyobb beruházással kapcsolatban is, ami az országban zajlik, a Paks 2-es beruházással kapcsolatban. Úgyhogy a jövőben is tervezzük azt, hogy ilyen közös taggyűléseket fogunk tartani, hiszen nagyon fontos az, hogy leüljünk egymással, párbeszédet folytassunk,
hiszen ez az álló, én azt gondolom, a jövőbeni dolgainknak, illetve az együttműködésnek. Arról is beszélt, hogy posztjáról korábban lemondott Bordács József helyére nem terveznek új tagot felvenni, az alapszervezet szabályainak megfelelően 4 elnökségi tag vezeti az alapszervezetet. Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke azt emelte ki a tájékoztatón, hogy a megye szempontjából is fontos a két szervezet mostani találkozója. A Fidesz és a KDNP nem csak egy papíron lévő szövetségben, hanem egy annál sokkal szorosabb és emberközeli szövetségben, kézzelfogható szövetségben van együtt. Hozzátette, hogy együttműködésük példaértékű a megyében és országos szinten egyaránt. Mi az integratív vezetésnek, az összefogásnak vagyunk a hívei, ebben bízunk az együttműködésben, és ettől jó reménységgel várunk sikereket az elkövetkező időszakban. Ulbert Sándor, a KDNP helyi szervezetének elnöke arról számolt be, hogy a pártszövetségen belül tervezik egy zöld civil szervezet kialakítását. Ültes pártprogramot végig fogjuk vinni, mert ezen még teljes mértékben gondolkodunk, hogy mennyire tudjuk maga az iskolákat és a középiskolákat is bevonni. Most van kidolgozás alatt. A Fidesz-KDNP pártszövetség paksi alapszervezeteinek vezetői egyaránt arról számoltak be, hogy folyamatosan építkeznek, új tagokkal gyarapodnak. A KDNP ifjúsági tagozatát hamarosan elindítják, a Fidelitas paksi alapszervezete pedig áprilisban 8 fővel újjáalakult. A veszélyhelyzet idején volt alkalmuk belekóstolni a közös munkába, bekapcsolódtak a maszkok csomagolásába, az idősek támogatásába és segítésébe, tájékoztatott Szántó Zoltán alpolgármester. Sipos Istvánnét 95. születésnapja alkalmából köszöntötte Szabó Péter polgármester. Erzsi néni Pakson látta meg a napvilágot, jó egészségnek örvend. Naponta kisétál a kertbe és a teraszra, gyakran égnek ki kedves nótáit. Nagyon nagy megtiszteltetés, hogy átadhatom önnek ezt a virágcsokrot, és készültünk egy kis ajándékkal is. Szabó Péter polgármester köszöntötte Sipos Istvánné szépkorú paksi lakost 95. születésnapja alkalmából. Erzsi néni 1925. július 15-én Pakson látta meg a napvilágot szülei 4. egyben legkisebb gyermekeként. Férjével 1947. májusában mondták ki egymásnak a boldogító igent. 2 lánygyermekük született, ők rendszeresen gondoskodnak Erzsi néniről. Mindig van vele valaki. Reggel jövünk hozzá, ellátjuk. Éva azt a szokást tette föl, hogy utána hazamegy, aztán később délután visszajön. Én inkább abba vagyok, hogy kijövök, és ha tudom, hogy egész nap, vagy 2 nap, vagy 5 nap itt kell lenni, akkor itt vagyok vele egész nap. Itt alszom. Erzsi néni szívesen emlékszik vissza gyermekkorára, élményeiről is készséggel mesél. 95. születésnapján arról is beszélt, hogy a Halászcsárdában vállalt állást és nyugállományba vonulásáig ott dolgozott. Örömöt jelent számára, amikor unokái és 7 dédunokája meglátogatják vagy telefonálnak neki. Erzsi néni jó egészségnek örvend. 71 éve van egy veséje. Ezt is kevés ember éri meg, azt hiszem, és több mint 30 éve van pacemakere. Az is egy rendkívüli dolog, és én úgy gondolom, hogy ez is életbe tartja. Egyébként az 5 éve ezelőtti mondandója az volt, hogy őt a szeretet élteti. Erzsi néni járókerettel, de gyakran kisétál az udvarra és a teraszra. A kertben naponta megcsodálja az éppen nyíló virágokat, szereti a nótákat, amelyeket szívesen elénekel önmaga, családja és olykor a vendégek kedvére is. Felleg burult az erdőre, ne mátkozlak, ne félj tőle. Ha én árkot mondok rólad, sose szerettelek volna, pedig nagyon szerettelek. Szóval azt ki sem mondhatom, szerettelek lángok.
van hívben, kellem oda szerelmével. Úgyhogy ez szép nóta. Egy hetes terápiás tábort szervezett a Gyermekemért Alapítvány. A sajátos nevelési igényű fogyatékkal élő és sérő gyermekeket idén július 20-ától 24-ig a Dunakömlődi Faluházban várják színes programokkal. Zenés foglalkozás is szerepel tavaly a Tarka Barka tábor program palettáján. Az eseményt a Gyermekemért Alapítvány 2019-ben első alkalommal szervezte meg azzal a céllal, hogy a sajátos nevelési igényű, fogyatékkal élő és sérő gyermekeket és családjukat segítsék olyan módon, hogy helybe hozzák a sokszor nehezen elérhető és anyagilag is megterhelő kezeléseket. Nagyon sokfajta kezelés van, ezt mindig a konduktőrök határozzák meg, hogy melyik babának milyen kezelésre van szüksége. A programok közül, ami tavaly is nagy sikerű volt, a kutyás programunk, a ringató, az állatsimogató, a játszóháznak a programjai, úgyhogy a kezelések között a babák pontosan ezért szeretik a gyerekek, mert nem csak a kezelésekről szól, ami igen sokszor fájdalmas, hanem ezt próbáljuk feloldani a különböző programokkal. A táborban terapeuták foglalkoznak a gyermekekkel. A csemetéket egészen pár hónapos kortól kezdve 14-15 éves korig fogadják. Az alapítvány 4 éve működik a mostani formájában. Pakson túl a járásbeli gyermekeket és szülőket támogatják. A szervezetnek idén nem volt könnyű dolga, hiszen a pandémiás intézkedések miatt sokáig tiltott volt a táborszervezés, így arra forrás sem kaphattak. A polgármester úr és a jegyző úr állt a tábor mellé, és ezért tudjuk megrendezni a tábort. Meg szeretném még említeni ugye a művelődési házat, akitől idén is bérmentve kapjuk meg a Kömlődi Faluházat. Nagyon sok segítőnk van, akik elhivatottak az alapítványunkkal szemben. A táborozókat július 20-ától 24-ig várják a Dunakömlődi Faluházban, ahol rendelkezésre áll a dévénymódszer, a Pfeffer-Roth manuális terápia, a konduktorral való mozgásfejlesztés és egyéb terápiás módszerek. Hogyan vezetnek a szüleid? Ez a témája annak a videópályázatnak, amelyet a Nemzeti Útdíjfizetési Szolgáltató ZRT hirdetett meg. A versenyt a Közlekedési Kultúra Napja rendezvénysorozat keretében a helyes közlekedési kultúra népszerűsítése érdekében hirdették meg. Céljuk az alkotásra ösztönzés és a figyelem felhívása a közlekedési kultúra fontosságára. A videópályázatot általános iskolák felső tagozatos tanulói és középiskolás diákok számára írták ki két korcsoportban. A megmérettetésre 15-60 másodperc közötti hosszúságú videókat várnak augusztus 20-áig. A pályamunkákról 4 főből álló bizottság dönt. A legjobb alkotások beküldői értékes nyereményben részesülnek. Kupakgyűjtő szívet helyeztek ki a Benedekelek óvoda székhely intézményének udvarára. A gyűjtő egy óvodás gyermek családjának adománya. A szívnek 2 fő célja van, jó eszköz a szociális érzékenyítésben és a környezet tudatos nevelésben. Kupakok a fémrács mögött, ezt a szív alakú gyűjtőt a napokban helyezték ki a Benedekelek óvoda székhely intézményének udvarára. A tárgyat az egyik óvodás kisfiú apukája, Lengyel Tamás ajándékozta az intézménynek. Mi ennek a kezdeményezésnek nekiálltunk gyakorlatilag már a tavalyi évben, csak itt a koronavírus meg egyebek véget azért elcsúszott nagyon sok minden. Így aztán mi arra gondoltunk, hogy itt az óvodában több helyen, papírdobozban és egyéb helyeken gyűjtenek kupakot, és arra gondoltunk, hogy ennek valamilyen szebb formáját megtesszük, és szerencsére van olyan ügyeskező szakember a cégünknél, Slámer István, aki magára vállalta ezt a feladatot, hogy elkészíti. Mi biztosítottuk hozzá neki az eszközöket, anyagokat,
és hát ebből született meg ez a kupakgyűjtő szív, ami azt gondolom, hogy egy maradandó, illetve egy megfelelő lehetőséget is biztosít a kupakoknak a gyűjtésére. Országszerte így Pakson is egyre népszerűbbek azok a kezdeményezések, amelyek a környezettudatosság és a jótékonyság eszméjét hirdetik. Ennek a jegyében ajánlotta fel a Dunaföldvári Malom igazgatója az óvoda részére ezt a fémszívet, amelyben több ezer darab kupak elfér. Gyakorlatilag mérhetjük lisztes zsákokban is, hiszen ugye a malom felajánlásával történt. Azt gondolom, hogy egy ilyen 10 zsáknyi kupak biztosan bele fog férni. A fémanyagot szakszerűen kezelték, így évekig lehet az óvoda udvarának az éke. Ennek a szívecskének a segítségével most sokkal könnyebb dolgunk lesz, azt gondolom. Eddig is gyűjtöttük minden, vagy sok-sok év óta ezeket a műanyag kupakokat itt a bejáratnál, kis vödrökbe, és akkor szervezetten, mikor összegyűlt egy zsáknyi, akkor valaki elvitte. A kupakgyűjtésben a gyermekek is aktívan részt vesznek, annak célját is megtanulták az évek során. Azért kell a kupak, hogy a beteg gyerekeknek odaadjuk a kupakot, és ha odaadjuk nekik, és jó, sokkal több kupakunk lesz, akkor sokkal több pénzek kapunk, és azoknak a beteg gyerekeknek odaadjuk, és meg tudják gyógyítani őket abba a kórházba, ahol meg tudják. Hogy pontosan mi lesz a kupakok sorsa, az kiderül, miután megtelik a szív alakú gyűjtő. A mindössze két hetes pihenőt követően július 15-én megkezdte a felkészülést a Paksi FC. Az első tréning Ostermayer Gábor idény indító beszédét követően kezdődött. A vezetőedző szerint ismét egy újabb kemény évad vár a klubra. A következő magyar futballszezon augusztus 15-én indul. Az Újpest FC ellen lép pályára a zöld-fehérek csapata. 4,5 hetes felkészülést csinálunk, szombaton már az első edzőmérkőzést le fogjuk játszani, illetve a következő héten szerdán, a következő szombaton kettőt, az a következő kettő mérkőzés pedig egyelőre szervezés alatt van, mert pont olyan csapatokat szerveztünk le, akikkel az első két fordulót játszunk, és ez nem lett volna szerencsés, hogy velük játszunk az utolsó edzőmeccseket, úgyhogy ez egy kicsit problémát okozott, de hát ezt meg fogjuk oldani. Vannak új játékosok a keretbe, igazoltuk az Ádám Martint és a Nagygyárdot Kaposváról, a Sajbán Máténak a kölcsönadása lejárt, így megvásároltuk. Érkezett még Lorenz Márton a Siófoktól, ő belsővédő, és a Bognár István az MTK-ból egy támadó középes. Köszönöm, hogy ismét megtiszteltek figyelmükkel. Friss hírekkel jövő héten Dovász Krisztián várja önöket a képernyők elé. Legyen szép estéjük, viszontlátásra!